Sziasztok! Felszereltek itt a szobába a közelmúltban egy inverteres split klímát. Tervezek erről egy videót csinálni egyébként, mert elég érdekesek voltak a körülményei, de akinek ilyen berendezése van, az hajszál pontosan tudja, hogy nem árt a használatához tisztában lenni azzal, hogy a beltérben, az adott szobában mennyi a hőmérséklet, és hogy odakint mennyi a hőmérséklet, és ez nagyon fontos, mert hogy ennek megfelelően tudod optimálisan beállítani a klímádat, hogy éppen hogyan üzemeljen. No, megteheted ezt hagyományos hőmérők elhelyezésével, hát sok sikert ahhoz, hogy most elhelyezel egy ilyen volt higanyos, ma már ugye nem higany van benne, fene tudja mi van ma benne, kis hőmérőt, ami viszonylag olcsó, és akkor megnézed bent, meg megnézed kint, Oké, akinek ez megfelel, tök jó, mivel 2025-öt írunk, és a technika embere vagyok, én ezeket a megoldásokat kissé hanyagolnám. Nyilvánvalóan a legcsúcsabb megoldás erre az egy időjárás állomásnak az elhelyezése, és egyébként az időkijelzést is akarom, hogy legyen, és ezt megoldja, tehát hogy mennyi az idő, ezt is jelezze ki valami, mert hogy itt, ahogy mondtam már nektek, lesz egy szolgáltatás, és ott ennek a részeként jó, ha látja, aki itt lesz, hogy mennyi az idő. Na most ezt jellemzően időjárás állomással lehet egyben lekezelni, ami mutatja az időt, mutatja azt, hogy mennyi a hőmérséklet kint és bent is. Ez rendkívül fontos. Tehát vannak egyszerűbb időjárás állomások, amik csak a benti hőmérsékletet mérik, de azért a legtöbbnek ma már van külső egysége, ami ugye a külső hőmérsékletet is kijelzi a beltéri egységen, tehát külső szenzora érzékelője. Csak erre a feladatra, hogy most megtud, hogy mennyi kint meg bent a hőmérséklet, meg hogy kijelzze valami az időt, én azt gondolom, hogy azért mondjuk egy ilyen 20, tehát egy ilyen 15 és 40-50 ezer forint közötti összeg, amiben az átlagos ilyen készülékek kerülnek, az azt gondolom, hogy nem kevés. Tehát, hogyha árteljesítmény viszonylatban nézzük, hogy mit kapunk a pénzünkért, és ugye lehetne ilyenkor azt mondani, hogy de hát minek neked azt tudni, hogy kint mennyi a hőmérséklet, tehát ott van a mobilon, hogy mennyi a hőmérséklet, az nem az a hőmérséklet, ami kint van, hanem az egy átlag hőmérséklet a városra viszonyítva, ahol éppen élsz, azzal te semmit nem fogsz érni a klímádnak a beállítása, megfelelő beállítása szempontjából, tehát ha azt fogod figyelembe venni, akkor csalódni fogsz a klíma működésével kapcsolatosan, de egyébként is jó tudni, tehát én most kiéreztem ezt a klímára, mert nekem csak emiatt kell, de egyébként is sokan szeretik tudni, hogy mennyi hőmérséklet, hogyan öltözzenek, milyen idő van kint, stb. De arra valóban elegendő a mobiltelefonodon, vagy akár a számítógépeden látható időjárás kijelzés, arra valóban elegendő, hogy megtud, hogy nagyjából mi van kint, vagy mi várható, és akkor annak megfelelően öltözé, vagy ilyesmi. Jó, tehát ez azért nem erről szól, de egyébként ettől függetlenül is pontosabb adatot kapsz egy időjárás állomásnak a használatával. Na most itt az a legnagyobb problémám, amikor kerestem ezeket az időjárás, tehát hogy miért vegyek, tehát időjárás állomásokat átnéztem, a legnagyobb problémám az volt, hogy Isten igazából azt tapasztaltam, én mindig nézem a visszajelzéseket, nézem a tapasztalatokat, hogy még a legdrágábbal kapcsolatosan is írtak nagyon rosszakat, hogy a kültérje például, tehát hiába a kültéri hőmérsékletet, külső hőmérsékletet rosszul írja ki, mert ugye valaki hőmérővel ellenőrizte, teljesen más adatot írt ki, rosszul jelzi ki, késve jelzi ki, nem kapja meg a megfelelő időben az adatot, és a többi, és a többi. Igazából az ilyen nem ér semmit, tehát ez pont 0 forintot ér, mert ez pont csak azt az egy dolgot nem tudja jól, amit csinálnia kellene, úgyhogy Isten igazából én erre nem szeretnék pénzt kiadni, és úgy voltam vele, hogy na akkor veszünk valami olcsót, és óriási szerencsém volt, mert hogy a Lidlben most ugye, tudjátok, hogy a Lidl, Aldi, ezek mindig ilyen időszakos akciók vannak, tehát minden tél, nyár, és akkor is csak pár hétig, meg mit tudom, egy-két hónapig van egy bizonyos termék, akkor kapható, és most pont amikor ezt kerestem, akkor pont egyszer csak megjelentek az időjárás állomások, ugye tudjátok, hogy a Silvercrest a saját márkája a Lidlnek, na most ehelyett ez Aureol márkájú ez az időjárás állomás, ide és mond, durván azt hiszem 4000 forint környékén volt az ára, ami gyakorlatilag Pitjáner ár, különös tekintette, hogyha azt nézzük, szerintem 3 év garanciáról írnak, teljesen mindegy, nem a garancia most itt a lényeg, hanem a tudás. Ugyanis ezért a 4000 forintért te megkapod gyakorlatilag a fullos tudását az összes időjárás állomásnak, ami gyakorlatilag létezik nagyjából, tehát azért nyilván vannak még nagyon komoly extrák, meg mit tudom én, amiket így beletesznek, számomra teljesen fölöslegesen méregdrága időjárás állomásokba, ez tudja azt, amit kell. Ugye, ami nekem nagyon fontos, rádió irányított legyen az óra, nekem fontos a pontos óra. Tehát itt kvázi az atomóra jelét fogó rádiós órája van mindenképpen. No és akkor,
Ami nagyon fontos még, legyen külső egysége, külső mérsékletet is mutassa, ne csak a belsőt, nagyon fontos. Ugye a klímabeállítás miatt ez fontos. Hát tartalmaz az elemeket is, úgy látom a dobozon, ez kevésbé lényeges számomra. A ventiláció és a ilyesmi kontrollja, van valami extra tud még a klímával kapcsolatosan is, megmutatja, tehát mivel ilyen penészedés, páratartalom, érzékelés, stb. Ilyesmi van benne, kiírja, hogy mikor kell a klímát szárításra kapcsolni, meg a fene tudja, meg milyen fokozatú aztán, meg ilyenek, ez hülyeség, tehát Isten igazából ez annyi történik, hogy amikor egy bizonyos százalékos páratartalmat érzékel, akkor ő ezt kiírja, ez nem egy nagy történet, tehát ezt nem kell készpénznek venni, ez a része nem érdekel. Tehát IP64 akar lenni, tehát időjárás, tehát valószínűleg esőálló nyilván, mert hát mi más lenne, tehát muszáj vízállónak lenni a külső egységnek. Na most itt számomra az is lényeges volt, hogy a külső egységet olyan, tehát itt az erkélyre ki tudjam tenni például a kokáért, védett helyre, tehát viszonylagosan védett helyre tudjam tenni, ami, hogyha belegondoltok, mondjuk egy sima hőmérőnél, az nem lenne ilyen nagyon egyszerű történet, úgy, hogy ne kell állandóan szaladgálni, megnézni, hogy most mennyi a hőmérséklet, hanem itt egy helyen én bent lássam azt, hogy mennyi a kültéri hőmérséklet az erkélyen elhelyezett rádiós cucc segítségével. Azt mondja, hogy négy elem szükséges, az benne is vagyon. Jó, tehát ezt tudja. Picinek pici azért, tehát azt látni kell, hogy a méretek, de egyébként színes a kijelzője, tehát mit a kép alapján, szóval már az is valami. Jó, nézzük, mit tartalmaz. Az egész a kijelző. Én azt hittem, hogy majd ennyi lesz, tehát azt hittem, hogy nagyjából ennyi lesz, mint a kijelző, és itt lesz valahol a külső érzékelő. Nem, az egész méret a kijelző, nagyon jó. Hát, még egyszer mondom, 4000 forintért. Tehát nem reklám, srácok, nem reklámot akarok csinálni, ez saját vásárlás. Oké, ezt egyelőre félrerakom. Papírusz, igen vaskos, nyilván 6 millió nyelven benne van, igen, magyarul is, üzembejegyzés, minden itt van benne magyarul. Páratartalommérési tartomány 20 és 95% között, rádióvezérlésű óra, nagyon fontos, 2 darab elem, frekvencia sáv, ez a beltéri cucc, amit mondok, 2 darab elem, ugye frekvencia sáv, adóteljesítmény, stb. Na még amit itt hogy mondjam el, hogy áramos talán jobb lett volna olyan tekintetben, hogy azt szokták az olcsóbbakról mondani, nem Lidl és Aldi beszerzések, hanem amit mondjuk máshol kapni műszaki áruházakban kifejezetten, az olcsóbbakról azt szokták mondani, hogy falja az elemet. Tehát mit tudom én, 8 hónapnál tovább nem tart egy elem, ami hát még nem tudom milyen elemet tettek bele. Ugye erről nem szólt a fáma itt az értékelésnél, mert hogy ami egy egyszerű átlagember számára, hát elem az beletettem az A-s elemet, arról egy kicsit műszakiban jártas ember tudja, hogy az nem feltétlenül tartós elem volt, ami mondjuk akár 2 évig is kitartana, nagyon nem mindegy. A külső egységre áttérünk. A rádió maximum 100 méter nyílt terepen, tehát a beltéri és a kültéri egység között a rádiós átvitel ennyi, és akkor elem itt is 2, tehát összesen a dobozon írt 4 darab elem, az összesen 4 darab, 2 a kültéribe, 2 a beltéribe, frekvenciasáv 433,9, ezen üzemelnek ezek a cuccok általában, ezt tudni kell, az összes ilyen időjárás állomás ezen a frekin üzemel. Nyilván ezt tartották jónak, hogy ne zavarja lehetőleg a többi, tehát jellemzően a wifi-ben, meg ilyenekben, meg semmiben ne kavarjon bele lehetőleg. Oké, nézzük az elemeket. Hát ugye... Jó, hogy szokták mondani, nem ezért szeretjük, tehát nem ez a legerősebb pontja, nyilvánvalóan nem ezek az elemek fognak. Lehet, hogy belekerülnek, ez ki van fizetve, el kell használni, mindegy. Most igazából az elem került volna 4000 forintba, hogyha normális elem van benne, nyilvánvalóan, ám bátor fene tudja, lehet, hogy egy darabig ez is kitart, mert ugye viszonylag kevés a fogyasztás. Kezdjük a kültérivel, ugye, hogy a végére hagyjuk a javát. Én ezt a nylont már el is távolítanám, ha megengeditek, mert tekintetben véve, hogy én ezeket rühellem, ezeket a nylon. Mármint nem rajta hagyni rühellem, nagyon jó, hogy rajta van, teljesen természetesen, nagyon jó, de azonnal eltávolításra kerül, mert én ezeket nem szeretem, majd a kijelzőről szerintem onnan is, mert tekintetben véve, ha kirakom, és nálunk ide tűz a nap, délnyugati fekvésű a történet, az épület, és ezért ezt a nap úgy fogja lekapni innen, vagy épp ellenkezőleg, ezt már le is veszem, épp ellenkezőleg rá fogja olvasztani, hogy ihaj, mert hogy ez a nylon, ez nem áll semmit. Ez azért van, hogy ne karcolódjon, ez a zongor alak egyébként a felülete,
Tehát ez a tipikus új lenyomatgyűjtős történet, ami nyilvánvalóan semmit nem számít jelen esetben. Azt nézem, valami van a címkén, semmi extra nincsen, és ugye jó, beletesszük az elemeket, jó? Hát, ha esetleg valaki nem tudja, annak elmondanám, tényleg forduljon el, vagy nem tudom, aki lapozzon, az, akinek természetes, hogy az elemnek ugye van egy pozitív, meg egy negatív vége. A pozitív vége az a fütyi. Jó? Tehát itt kiemelkedik egy mini fütyi, jó, mikrofütyi, és itt nincs fütyi. Ahol nincs fütyi, az a negatív vége, azt kell mindig a rugóhoz tenni. Jó? Borzasztó egyszerű, lenyomod, és mindig úgy kell betenni az elemet, hogy először fogod, lenyomod vele ezt a rugós részt, és utána bepattintod szépen az elemet a helyére. Azt hiszitek, viccelek, de nem így van. Nagyon sokan nem tudják ezt, higgyétek el. Rátesszük a tetőt. Hoppá. Rátesszük a tetőt, hülye vagyok, ez nem pattintós. Rátesszük a tetőt, így, és akkor fölfelé csúsztatjuk. Nem a legdrágább műanyag, teljesen természetesen. És akkor ő maga is kijelzi azonnal, hogy 28 fok, 44%, nyilván sok, de ezt így látjátok is, talán minden igaz, jó? 28 fok, 44% jelenleg itt a történet, amennyiben lehet neki hinni, hogy ilyen rohadt gyorsan megméri, de lehet, hogy még akklimatizálódnia kell, ám bátor ez már itt van a dobozba napok óta, illetve csak egy napja vagy 2 napja, mindegy is. Jó, és akkor talán jön a lényeg. Nyílom. ASMR. Jó. Ugye ez úgy színes, hogy tehát nem egy LCD kijelző, de úgy színes, hogy előre megvan rajta a cuccmóka. Azt mondja, itt be lehet állítani, azt mondja a Celsius szokot, amit nem nagyon értek, majd nyilván a kijelzését. Itt van egy memória, tehát nyilván egyébként ezeket meg is jegyzez, ezeket az adatokat, igen, csatorna, és egy on-off és alarm. Az nem tudom még mi, de ébresztést is tudnak ezek a cuccok, tehát mivel óra van benne, nyilván ébresztést is be lehet egyébként állítani rajta. Ezt egy pillanatig nem vártam, hogy 4000 forintért háttérvilágításos lesz a dolog, tekintetbe véve, hogy azok általában drágább cuccok. Ugye, hogy miben jelezze ki, ez annak a váltása, tehát Celsiusok, Fahrenheit váltás, ennyi történik, meg a százalék. A kintit még valamiért nem tudja, gondolom nem tudom, hogy a csatornát kell váltani, és egyébként már 29,5 fok van rajta, ami azért érdekes, mert hogy ez 29 és felett mér, ez viszont, ha megnézitek, 27-et, és itt vannak egymás mellett. Vág ez? Izgi. Tehát már nem lesz pontos, valószínűleg valamelyik, nem tudom melyik. Ám bár ezt még csak most kapcsoltam be, úgyhogy ha ugyanúgy fog változni, mint ez, akkor lehetséges, hogy ez is elér majd a 29-ig, majd meglátjuk, hogy itt ügyködünk. Na most azt kérem, ezen a ponton azt kérem, hogy aki azt mondja, hogy hülye vagy, hát miért nem olvasod el a manuált, ott van előtted a papír, miért nem olvasod el, hogy kell beállítani, az most hagyja el, legyen szíves a csatornát. Csak viccelek. Az a lányoknak van, jó? Tehát az a papír, az a lányoknak van, férfi ember az addig kilódik, amíg valahogy nem kezd működni a cucc. Na szóval, azt már megtaláltam, hogy az elem fölött itt van 2 darab gomb. Az egyik az a Fahrenheit váltó, azt már látom, Celsiusok Fahrenheit. Tehát szerintem jobb lesz, hogyha ezt az egészet lereszetelem. Egyéb iránt van neki ilyen kis lába. Látjátok? Föl lehet állítani. És gumis itt a lábának a vége, úgyhogy nem is csúszik el az asztalon. Jó? Megszakítjuk itt a dolgokat, de reszetelünk. Lehet, nézzétek csak! Tadám! Egy pillanatra fölvillant. Na most azt, hogy ez, hogy nézzétek, fönt van light kapcsoló. 4000 forintért van benne világítás. Most van végem, hát még sokáig nem tart. Egyébként ezzel lehet snooze is, tehát amikor elkezd jelezni, csipogni az ébresztő, akkor ezzel lehet azt is lenyomni, és ezzel együtt fel is kapcsolja a világítást, ami semeddig nem világít, de legalább most a csatorna kijelzést meg tudtam nézni, hogy állunk vele. No, ez már valami. Haladunk. Látjátok, nem kell egy papír. Jó? Papír. Hagyjuk már, kislányok. Ne vicceljünk már. Férfi ember kitapasztalja, jó? Nyomva tartom a csatornát. Meg vagyunk. Na, tessék. Tetszik látni? Ott van 30 fok. Tök hülyeséget ír mondjuk, mert ezen, 30 fokon.
Oké. Ezen is kell, szerintem lehet, hogy ezen is van világítás, erre édes mindegy, mert ugye úgyis nézi meg az ember. Tessék, bent 28, kint 30, ennyike, az mondjuk elég problémás, hogy 2 fokot ez fölé mért. És most, vagy ez mér alá 2 fokot. Tehát nem, egyébként itt biztos, hogy nincs 30 fok szerintem. Tehát, mert a fele tudja, egyébként a klíma meg fogja mondani, mert ugye, ha beállítom annyira, amennyit ő mond, tehát ő most azt mondja, hogy mit tudom én, 28 fok van, és beállítom úgy a klímát, hogy mondjuk 30, tehát csak hűtésre, tehát hogy automatára nem állítjuk a klímát, ott kezdődik, az a legnagyobb baklövés, de beállítjuk ugye nyilván hűtésre, mert itt most arról van szó, mert már Isten itt van a kánikula, itt van a jó idő. Hát kánikula az még nincs, de mondjuk a jó idő, és beállítjuk 30 fokra, ugye panelről beszélünk, tehát itt simán tud sokkal több is lenni. Ha beállítjuk 30 fokra, és azt mondja egy idő után, hogy köszönjük szépen, akkor most elértük a 30 fokot, egyszerűen megnézem, hogy ez mit mutat. És ha azt mutatja, hogy 28 fok, akkor tudom azt, hogy 2 fokot rá kell akkor mérni, és akkor valószínűleg ez volt a jó, ez mondta az igazságot, úgyhogy ez így is lesz. Jó? Úgyhogy mindegy, ez most már csatlakozott, tehát tök jók vagyunk, és 20% páratartalmat mér a na, az viszont elég érdekes, tehát ez a beltéri, az mér 48%-ot, páratartalomra a kültérje pedig 20%-ot, és ráadásul nem is azt írja ki. Nem azt írja ki. Tehát itt a kültérjén nem tudom mennyire látjátok, 43 van, ez meg azt írja, hogy 20. Vág ez? Annyi van, hogy ez nem olvas rá állandó jelleggel, tehát lehet, hogy akkor még valamiért 20 volt, nem tudom miért. Viszont az, hogy 43-at mér, ezen meg 48 az viszont azt mondja, hogy okés, tehát ez mondjuk jó, csak az adat nem jó, az meg még lehet, hogy majd később befrissül, mert azt hiszem, hogy tehát ilyen x percenként, tehát ezt nyilván azt hiszem lehet benne állítani, hogy mit tudom, 5 percenként, vagy ilyesmi, mér rá a külső egységre. És ugye itt fönn mutatja, hogy mit csináljál, tehát itt, hogy kell szárítani a levegőt, vagy mit tudom én, tehát hogy mit kell csinálni a levegővel, ahhoz, hogy ugye a penészedés az ne induljon be, tehát itt ez a lényeg ennek a dolognak, hogy a penészedést ellen fellépjem. Jó, lehet, hogy fog még ez finomodni, nem tudom, ez most 48%-ot mutat bentre, ez pedig 43%-ot, tehát ez mondom, hogy egy ilyen 5%-os eltérés, az azt gondolom, hogy azt nem tudom esetleg, hogy ennek hol van, ennek itt van alul az érzékelője, úgy látom, legalábbis ebből arra következtetek, hogy ott van megszaggatva a műanyag, mert hogy egyébként máshol nincs, csak a csavar helyen, ahol a falra kell ezt föltenni. Úgyhogy hát srácok, nézzetek, én azt mondom, még egyszer mondom, tehát ízlelgessük a szavakat, jó? Tehát ízlelgessük, nem a szavakat, ízlelgessük ezt az árat. Tehát amit itt láttok, a 4 darab elemmel, ez 2025-ben 4000 forint. 4. Komprende? Tehát Isten igazából mit akarunk 4000 forintért? Tehát, hogyha ez helyel közzel működik, az embernek 2 fokot rá kell számolnia. Hát nem vagyok benne biztos, hogy a popómat a föltözölem emiatt, hogy ez akkora probléma, vagy levágom magam. A páratartalom egyébként egyáltalán nem érdekel, tehát abban tőlem annyit téved, amit akar, a hőfokra kell egy kicsit majd itt ráigazítani, és igazából nem hiszem, hogy annyira toporzékolni fogok, és a földre vettem magam emiatt, hogy úristen, kidobtam rá 4000 forintot, és nem jól működik a történet, mert szerintem ez 4000 forintért konkrétan ingyen van. Oké, tehát ez teszi a dolgát, az azért látszik, és igazából ezt kaptuk 4000 forintért az időben. Szerintem nem rossz. Még egyszer mondom, nem reklám. Jó, írjátok le, hogy ti mit gondoltok erről. Hülye vagy te vertél volna ennyi pénzé, akármit is, és tudtok egy nagyon jó márkát, és az tök jó lett volna. Ezt is leíratjátok, meg azt is leíratjátok, hogy egyébként ti miért használtok, az nagyon jó lenne. Esetleg azt is, hogy mennyiért vettétek, hogyha nem titok. És igazából mi az, amit ti elvártok egy ilyen eszköztől, nektek mire kell, ti mire használjátok,
ha valaki klímához használja, kíváncsi lennék a tapasztalatokra. Nyilván a leginkább olyan lennék, aki ugyanezt használja, de Isten igazából bármelyik jó, hogy ti mit mondtok, hogy ez mennyire használható klímának a beállításához, vagy ti mennyire használtok ilyet a klímának a megfelelő használatához, vagy megfelelő beállításához, jó? És akkor ha tetszett, akkor lájkoljátok a videót, és arra kérek mindenkit, hogy legyetek szívesek feliratkozni, tényleg azért leginkább, mert tehát az én szemszögemből azért, hogy minél hamarabb elérjük az 1000 feliratkozót, és minél előbb elkezdjünk tudni még minőségibb tartalmakat, vagy minőségibb tartalmakat, ki hogy értékelje az eddigieket, készíteni nektek, mert szeretnénk ezt a csatornát hosszú távon működtetni. Jó? És ehhez az kell, hogy minél több feliratkozó legyen, úgyhogy előre is nagyon szépen megköszönöm, hogyha feliratkoztok. Szevasztok!